Hát talán mindenkinek, sziasztok, én Robero 2014 vagyok, és elérkeztünk egy Bed Wars videónkhoz. És hát igen, ugye most jelent meg a csatornám, még igen kezdő vagyok videózásból, de ezt elárultam. Ugye, ja, és akkor hát építsünk át középre, már hogyha lefették az ágyunkat. Ha még szeretnétek Bed Wars videót, azt jelzétek majd lájkkal, mert örülnék, hogyha lájkolnátok a videóinkat. Hát, ja. Még mennyi van középig? Hát messze van. Live van, Csati neve Károly Fodor. Hát, igen, ugye VIP-s vagyok, ezt még nem tudjátok, de majd ezt el fogom egy videóba külön megcsinálni, ha szeretnétek. Na, itt vagyunk. Akkor oké. Még is kitörjük az ágyukat. Nem csinálunk semmi rosszat. Bazd! És meghaltunk. Jó, azért nem beszélnék csúnyán, mert rossz dolog, de na, azért kaptunk 6 vasat. Nagyon jó. Nem mennyire fettük le az ágyat. Még nem tudom fejből. Ugye ezt texturát az előző videóban megcsináltam. Ja. Ja. Mit csinálunk? Na, én nem kapja el. Oké, akkor meg vagyunk. Nem tudják kitörni az ágyunkat. Jó van már. Vigyázz. Te is. Oké. Ennyi pontosan elég lesz. Ez siet. Oké. Gyerünk pirosakhoz, hogy törjük ki az ágyukat. Oké. Meg is vagyunk. Majdnem sikerült. Ja. Na hát akkor mondjuk ez a videó ennyi lett volna. Én Robero 2014 voltam. Ha kértek még ilyen videót, akkor jelezzétek egy lájkkal. Sziasztok!